A lisztben elkeverjük a porélesztőt. Hozzáadjuk a vizet, és kézzel elkezdjük összedolgozni. Miután a liszt teljesen felvette a nedvességet, hozzáadjuk a sót és bedagasztjuk. A végén olajat adunk hozzá, és szép, fényes felületűre dolgozzuk. Letakarva, körülbelül 1 óra alatt duplájára keresztjük. Távol kivesszük, és kissé megnyomkodva téglalap alakúra nyújtjuk. A tésztán 2 sarkát középre behajtjuk, majd kezünkkel elkezdjük felhengeríteni úgy, hogy középen több tészta legyen, míg a 2 végét elnyújtva hagyjuk. Sütőpapírral bélelt jénaiba tesszük, lefedjük, és körülbelül 4 órát pihentetjük. A kenyerünk tetejét éles késsel vagy pengével bevágjuk 3 helyen, majd vízzel lespricceljük, ezután lefedjük. Hideg sütőbe tesszük, és 200 fokra állítjuk a sütőt. Miután elérte a hőfokot, onnantól számolva körülbelül 20 percig sütjük hőlégkeveréssel. Ezt követően levesszük a jénai tetejét, és további 4 óra alatt aranybarnára sütjük. Rácsra téve teljesen kihűtjük, mielőtt felvágjuk.